Kötelezően visszaváltási díjas termék után 50 forintot fizet a vásárló, amit azonban visszakap, ha az üres palackokat visszaváltásra alkalmas állapotban, azaz nem tömörítetten, olvasható vonalkóddal egy gépi vagy kézi visszaváltási pontra lead. Jó, teljesen jó. Veszek ilyen üdítőt, például ásványvizet vagy dobozost, nem mindegyiken van rajta még. Lidlibe szoktam menni, és ott van ilyen beváltós doboz, amiben belerakom. És nem szabad összehajtani, hanem simán bele kell rakni, és akkor odaadja a blokkot, és akkor akarok vásárolni, akkor vagy levásárolom, vagy oda megyek a pénztárhoz, és kifizetik. Pénzünket bolti utalvánnyal vagy applikáció segítségével banki utalás formájában kaphatjuk meg, de dönthetünk úgy is, hogy jótékony célra ajánljuk fel azt. Szerintem nagyon jó dolog. Igen. Nem dobáljuk el a flakonokat. Mondjuk most is vettem olyat, tehát remélem, hogy nem csak ide visszatem vissza, hanem egy másik boltba is. Úgyhogy ez volt a legnagyobb problémám, hogy el kell tenni másik boltba. És volt, amit egyáltalán nem tudtam, azt viszont kidobtuk. Nem tudtunk mit csinálni. Ez mind szerintem nem működik teljesen jól, az a véleményem. De jó dolog, igen. Az automaták a csomagolás formáját, súlyát és vonalkódját azonosítják, ez alapján váltják vissza a palackokat. Így kizárólag épp, nem összenyomott, jól olvasható vonalkódú termékeket képes visszaváltani a rendszer. Minden a bajból kezd a dologgal, mert itt a boltomban is rengeteg üveg összegyűlik nap, mint nap, mivel meleg van, és az embernek szükség van a folyadékra. És most a szembe lévő Tesco-ba van egy automat, ami ezeket az üveget beváltja. Csak nekem az a problémám vele, hogy ezek nagyobb helyet foglalnak el. A gép csak úgy veszi át őket, hogyha rendesen fel vannak fújva, tehát ha összenyomom őket, akkor már nem veszi a gép át őket. Hogy ezeket tárolni, gyűjtögetni, ez nagy helyet foglal el. Az egyik bonyhádi italdiszkon még korábban nagy mennyiségben bevásárolt visszaváltási díjmentes termékekből. Ezt kiküszöbölve gondoltuk azt, hogy ha mi bevásárolunk ezekből a termékekből, akkor következő hónapokig ezt a terhet magunkra tudjuk vállalni, illetve a vevőknek nem kell cibálni a zsákszámra a dobozokat az automatákhoz, ami most az üzletünkben is rendelkezésre áll, és el is kezdték szeretni, mert lesznek kötelező kényszerek, hiszen már most július 1-től nem is jöhet ki olyan üdítő, olyan sör a gyárakból, ami ne terhelni már az 50 forintos díj, tehát ez egy kötelező rossz lesz mind a vevőknek, mind nekünk, de helyén kell tudnunk kezelni, hiszen ez egy kényszerhelyzet. A rendszer nemzetközi szinten már évek óta működik, hazánkban egyelőre még talán megoszlanak róla a vélemények. A pontos működésről a rapont.hu weboldalon is lehetséges bővebben tájékozódni.